Relatíve mindenkinek kevés az ideje, sajnos még a vadászatra is sok esetben, és nagyban megnövel az eredményességét a vadászatnak, hogyha valaki hív. Jó, mert sokkal nagyobb a szansz, hogy találkozunk a vadászatban, mintha véletlenszerűen csak arra jár. Ez a vadpinkának a hangja, ugye ezzel is itt meg lehet szólhatni a tyúknak a hangját, meg a kokosnak a hangját is. Karókának a kereső ugató hangja. Szukának a kereső hangja. Rituális harc van, fight van, akkor ez egy ilyen kergésnek hívják. Szukka meg a karóka így. Szukkánk a közelre hívó hangja, szintén kusató hang, de ezt használja a kököknek a hívására, és akkor kihívják a katarékból. Egész évben lehet a rókától hallani a róka sikolyt, az meg ilyen hangja van. Ugye, aki nem tudja, annak elég félelmetes tud este lenni. Így van, a következő hang pedig a sakál hang, aranysakálnak a hangja. Sokának a hangja, meg van lőve esetleg, és elveszik el. Jó, és akkor ha megvan fogva, éve fogva a kábel csapdával, akkor hívja a társait. Ezek a vadászatban eredményes, nagyon eredményesek tudnak lenni. Feltéve, hogyha valaki persze jól használja, ugye nem mindegy, hogy ugye hogyan használják a síkokat. Szarkának a vészhangja. Ajkónak a rikácsoló hangja. Várjuk károgás. Üdvözlő hanggal. Jó, amikor hívják egymást messziről. Küzdelmi hangok, amikor verekednek, vagy hajtanak, vagy ragadozót. Ővet, sarsbál. És vészhang, hogyha valami megfogja, vagy sebesült, sérült.
vízivadnak a hangja, először a tőkés réce tojónak a hangja. Nagy Liliknek a hangja. Hát itt van valami, még nincs betöltve. Mindjárt betöltve. Aztán a nyári lúdnak a hangja. Vázán kakasnak a hangja. Nyúlsiró, amikor megfogja valami, elkapja valami róka, vagy valami ragadozó. Egér cincogó, egérnek a hangja. Üregi nyúl, részti. Erdély szalonkának a piszentő hangja. Tudjuk a forrogást is utánozni. Ez mi volt? Korogó hangja, korogás. Kakas hallatja csak. Illetve már most már kezdek ebben is egy kicsit. Voltak elejtések, amikor korogó szalonkát lőttek, és tajó volt. Ők ide hívja mamáját. Vészhang. Suta hívja a bakat. Panaszhang. Köszönöm.
körülbelül ennyi.